Gyere apu, így el most, de velem. Villamálom, ne. Legyetek szerencsések, ezt a szót te mondod, Christopher! Ha itt vagytok, én mellettem, akkor boldog az én, de szív. Szívem Cynthia, jaj. Ezt a szót a kicsi Christopher és a Cynthia mondja. Ne félj, Christopher, szerelmem, ne félj, de haj! Itt leszünk mi mindig, te mellett lettem. Hoppá! Te az anyámnak, te a minden is a valét, de jaj! Christopher, ezt a szót a feleséged és a fiad mondja, és a családod. Ha itt vagyunk mi, te melletted, hadd szóljon, Christopher, egy hajat szállad, ez nem Táj nem görbül, ilom, ne. Ezt a szót a Christopher mondja. A legszebb ajándék nekem a kicsi Christopher, de haj! Figyelj, Cindy! Na meg a drága, de feleség, igen. Ujjajjajjajjajjaj. A Christopher mondja a feleségének, a fiának és a szüleinek, a testvéreinek. Úgy szeretlek benneteket, jobban, mint az élet. Az életem, ilom, ne. Ilomalom, se na. És még egy szó, legyenek szerencsések. Te gyere, fiam, ülj le mellém, de haj! Te apu, most kezdenék barmólat adni. Ilom, ne. Nagyon sok boldog születésnapot, Christopher! A fiam, meg a feleségem, meg a családom itt vannak, én már, de velem. Táj, akkor jó nekem Táj, akkor jó nekem kedvem, drága fiam, jaj! Az Isten áldjon benneteket! Boldog